Sziasztok, én Marian vagyok, kövess be a csatornámat, hogy minél több tartalmat láss, küldj nekem egy lájkot, hogy tudjam, hogy jó úton vagyok. És most egy nagyon-nagyon finom almáspitét fogunk együtt elkészíteni. És most azért könnyű dolgom lesz, mert kis segédem is velem tart a sütésben. A tészta összetevői 50 deka liszt, 25 deka vaj, pici só, 15 deka cukor, egy csomag sütőbor, 2 darab tojás fehérjével együtt, és egy csomag vaníliás cukor. Ezt, ha összekeverted, akkor egy gombócot gyúrsz belőle, folpakba csomagolod, és beteszed a hűtőbe pihenni. Utána az almát lereszeled, hogyha kemény az almád, akkor látjátok, nekem ez a gép, én imádom, gyönyörűen reszeli, akkor nem fontos levágni, nem fontos megpucolni, mert ugye héjában van a vitamin is, és nem is érződik a sütiben sem, hogy héjával rakod vele, és nagyon-nagyon szépen vágja nekem a gép, szépen lereszeli, és én ilyenkor rajta szoktam hagyni a héját, és csak a magházat vágom ki, az meg ugye ilyenkor megy a pipiknek a finom bio tojásért cserébe, mert ugye ebbe olyan tojás van beletéve, amit ugye nálunk vannak állatok tartva, és tehát a tojás az tényleg egy mindenmentes és egy tiszta tojás. Közben mutatom nektek az almát, mikor lereszeltétek, akkor beleteszitek az olyan jó 2 evőkanál fahéjat és egy pici őrölt szegfűszeget. Ez mindenkire rá van bízva, hogy ki hogy szereti. Mi nagyon-nagyon szeretjük, hogyha picit fahéjasabb, és érződik a szegfűszeg is benne. Tegyél bele egy pici citromlét, és egy olyan 15 deka cukor körül, és hát itt is tényleg ez rád van bízva, valaki édesebben szereti a tölteléket, én szeretem, hogyha megmarad az almának az íze, és egy olyan savanykásabb almát is szoktam felhasználni a sütéshez, mert én ezzel szeretem az almáspitét, és szerintem ezzel lesz igazán finom, hogyha az almád az a savanykás ízvilágú, és egy nagyon pici cukor, egy pici fahéj, egy pici szegfűszeget teszel bele, citromlevet még, és összességében itt meg is tudod kóstolni, és hogyha tetszik, akkor ez így tökéletes is, de tényleg itt rád van bízva, hogy mennyire szereted édesen, én jobban szeretem, hogyha megvad az almának az a savanykás íze. Picit levet szokott engedni, ezt így félreteszem, akkor előkészítem addig a tepszit, amit kizsíroztam, és kiliszteztem, közben a tésztát előkészítem. Én nem vagyok olyan profi még ebben a méretre gyúrásban, úgyhogy én úgy szoktam csinálni, hogy ráteszem a tepszit, körbevágom, és utána akkor ugye a sodrófával segítségével átemelem, és mindjárt rá is teszem az almát, és azt majd látni fogjátok, hogy én nem nagyon szoktam kinyomni a levét, mert én nagyon-nagyon szeretem, hogyha olyan lédús marad az alma is, és nem olyan száraz, amikor megsül. És látjátok, hogy itt ugye körbevágom szépen, és akkor ezeket a kis darabokat azt félreteszem, majd azt mutatni fogom, hogy mit lehet belőle készíteni. Én így szoktam áttenni, és utána itt megint rád van bízva, hogy a tésztára morzsát, én most itt morzsát teszek, de tehetsz őrölt diót is. Mindenképpen tegyél valamit az alma alá, hogy a levet ezt akkor segít felszívni, és nem fog megázni a tésztád. Ezt szépen eligazítod, amikor beletetted már ugye a tésztát, és azt is eligazítottad, és itt látjátok, hogy épp hogy csak egy picit nyomok rajta, úgyhogy marad benne lé, de így lesz nagyon finom. Itt is ezt eligazítod, és a tetejét én azt ugyanúgy szoktam elkészíteni,
hogy kinyújtod, mindig alisztezd a deszkát, szépen kinyújtod, ráteszed a tepszit, körbevágod, és utána ugyanígy át tudod emelni a tetejére. És ugye az elején mondtam, hogy a tésztát beteszed a hűtőbe, folpakba csomagolva. Ez azért is jó, mert ugye a kezünktől felmelegszik a vaj, tehát nagyon-nagyon jó, hogyha testhőmérsékletű vajjal dolgozol, sokkal könnyebben össze tudod dolgozni a liszttel, és utána, ugye amíg a hűtőben van, ez olyan 15-20 perc talán, vissza is hűl, és szépen tudsz dolgozni a tésztával. Na, itt látjátok már, hogy akkor készítem a tetejét. Fontos még, hogy amikor az almát átteszed, akkor már ne álljon ott a sütemény, mert ugye nem nyomkodjuk ki az almát, és én ilyenkor nagyon szoktam arra figyelni, hogy a lehetőséghez képest ráteszem a tetejét, bekenem tojássárgájával, megszurkálom, és mindjárt megy is be a sütőbe. Tehát minél kevesebbet álljon már így a tésztán, amikor az alma ugye rajta van. Itt látjátok, hogy én szeretem így lenyomkodni, mert annyira finomra sül, amikor az alma ugye ott a cukorral karamellizálódik, és ott a szélén én szeretem így lenyomkodni a tésztát, mert akkor ott valahogy az felszívja ezt a jó levet, amit ugye kienged az alma. Én nagyon-nagyon szeretem. Mi vékonyabbra szoktuk nyújtani a tésztát, ez a fél centi vastagságúra nyújtjuk, viszont van, aki szereti ugye a széleit nagyon, és akkor ilyenkor ez nagyon finom tud lenni ott, hogyha így lenyomkodod, és itt látjátok már, hogy akkor bekentem a tojássárgájával, a kis lányom csinált rá egy kis szívecskét, és megy a sütőbe. Nem kell előmelegíteni a sütőt, 40 percre beteszed, alsó-felső sütés, légkeveréssel, egy olyan 175 fokra, az úgy tökéletes lesz, és úgy is látni fogod, hogy sül, de ez így teljesen jó lesz. Közben mutatom nektek, hogy mit lehet készíteni a megmaradt tésztából. Hát ez nagyon-nagyon finom, kávé mellé. Tehát kinyújtod, és formákkal kiszaggatod. Nálunk ezek a gyerekek szinte ezt várják, és ezt teljesen már ők egyedül készítik el. Ugyanúgy tojássárgájával megkened a süti tetejét, pici cukor, pici fahéjrá, és tényleg nagyon finom, próbáljátok ki, a kávé mellé ez süti. Ja, és ami ugye nekünk marad almatöltelék, tehát azt nekem a gyerekek nagyon-nagyon szeretik, így fahéjjal, szegfűszeggel, ugye a pici cukor és a citromlé így megeszegetni, és közben itt van a süti, ott a kis szívecske rajta, ez valahogy ez a mi emblémánk, hogy mindenre ez a szívecskét szoktuk tenni. Szeretettel sütünk, főzünk.